Sziasztok! Én Slime HDD vagyok, és most egy Cat Mario-s videót fogok fölvenni, amivel megmutatom nektek, hogy milyen szarjáték. Ez ilyen kínai szar. Még én sem tudom kivinni az első pályát. Nézzétek meg, milyen laggos szar. És nézzétek, és halljátok ezt az idegesítő zajt. És kurva laggos, szóval. És ezeket itt át kell ugrálni, vagy ráugrálva őket meg kell ölni. Bazd meg azt a kurva életbe! Mondom, hogy szar! Írtak nekem Skype-on, de most nem foglalkozok vele. Bazd meg! Ezt nem is veszem tovább, köszönöm a figyelmet, sziasztok!